Hát a Body Talk rendszer egy olyan alkalmazás, amely az egészség fenntartásáért és javításáért lett megalapítva. A Body Talk rendszer egy ausztrál szakember agyából pattant ki, úgymond, és ő többféle modalitásnak az alapelveit és a leghatékonyabb alapjait dolgozta össze egy rendszerbe, ebből lett a Body Talk. És tulajdonképpen az elve az, hogy a szervezetben létezik egy öngyógyító képesség, ami mindenkiben megvan, és az adott körülmények között megpróbálja magát meggyógyítani. Hogyha fennállnak a gócok tartósan, akkor kialakulhatnak a tünetek, és a Body Talk segítségével ezeket a gócokat oldjuk fel a tudatban, és ezáltal helyreáll az egészség, vagy a tüneteknek a tünetek elmúlnak tulajdonképpen. Bővebb információt a Body Talk rendszerről a Facebookon olvashatnak, a Body Talk rendszer oldalon, vagy pedig a weboldalon a www.innatehealing.com, ami inn8healing.com oldalon találhatnak. 2003-ban találkoztam maga az aurafotóval, 2004-ben fényképeztek le engem is, és amikor én olvastam az elemzésemet, hogy tulajdonképpen milyen ember vagyok, akkor úgy felcsillan azt, hogy úristen, ennyi minden jóság is van bennem, és mindezekről én nem tudtam, és valahogy az élet úgy hozta, hogy én is elkezdtem aurafotózni. Hát most már így 5 éve csinálom. Amit én tapasztalok, hogy az embereket folyamatosan el tudja változtatni azok a dolgok, amit megtudnak abból az információból, amit a gép egyébként kinyomtat. Ez az elmélet ez úgy működik, hogy a kezünkön vannak érzékelők, a testünknek van egy minimális rezgése, és ez az érzékelő átveszi az információt. A program megmutatja azt, hogy ők hova tartoznak. Az aura egyébként a bennünk lévő sejteknek a testen kívül elektromágneses kisugárzása, és mindez, ami bennünk van, ez megjelenik kívülről is, a gondolataink fizikai szinten, lelki szinten és szellemi szinten. A csakrák, amik hozzánk tartoznak, ugye a 7 fő csakra 7 különböző színnel befolyásolja egyébként az aura színét. Van a fizikai világunk, ugyanígy a fizikai világot is megmutatja, a lelki világunkat és a szellemiségünket, de a nyugati orvostudomány is elfogadja, hogy mindez a csakra, ez a hormonális rendszerünkkel van együtt, dolgozik együtt, és ebből el lehet indulni, hogy milyen betegségek lehetségesek a szervezetben, és hogy hogyan tudunk ezen segíteni csak a gondolatainak a megváltoztatásával, mert mondjuk a szívcsakránkhoz hozzátartozik a csecsemőmirigy, akkor a szeretetnek az adását, kapását hogyan tudunk megbocsájtani, tehát hogyan tudjuk ezt visszaerősíteni. Az aurának a méret egyébként függ a csakráknak az állapotától is. Nekem az utóbbi időben, tehát amit én már tapasztalok, hogy az utóbbi időben egyre magasabb rezgésszámon rezegnek az emberek, ami annyit jelent, hogy az első 3 csakra szín, amit a gyökércsakrától nézzünk, az a piros és a narancs és a sárga, ezek inkább a fizikai világnak a színei, ezzel együtt, amiben élünk és vagyunk. Ugye fölfelé jön a zöld, a kék, ezek már a lélek és a szellem fele hatnak, ami az én tapasztalatom, hogy nagyon sok mindenkit lefényképezek, és pár hónap múlva visszajönnek hozzám, és újra megnézzük a színeket, mi változott, hogyan változtak a csakrák, hogy meg tudta csinálni azokat a tisztító gyakorlatokat, amit általában ajánlok. És azt látom, hogy tudatosabbá válnak az emberek, és sokkal jobban befogadják és engedik a szeretetet, és nyílnak kifele. A dimenzióváltáshoz ugye rezgéseket emelünk, de nagyon-nagyon fontos azt megtanulni mindannyiunknak, hogy folyamatosan be is kell, hogy földeljük magunkat, mert tulajdonképpen mi Földön élünk, a 3. dimenzióban, és hogyha ez a dimenzióváltás már történik, akkor nekünk embereknek kell a Földet átvinni a 2. dimenzióba, de ugyanakkor mi ég és föld között vagyunk, tehát a földanya, ami nálunk, benne vagyunk mi, mint ember, és fönt az égi atya van. Egyébként az, amit lehet érezni is, hogy a torokcsakra, a homlokcsakra és a koronacsakra azok egyre jobban tágulnak és nyílnak, de meg a szív is. Tehát elkezdik most már az emberek áramoltatni, engedni azt, hogy
nem csak az van, amiben élünk, és hogy igaz, hogy itt vannak a problémák, de vagyunk és létezünk mi mindannyian, és hogy ott van bennünk a szeretet, amit magunk felé is oda kell adni, és oda kell adnunk a körülöttünk lévőknek is. Tehát adni is, meg elfogadni is. Egy év óta festek, mediális festő vagyok, ami azt jelenti, hogy médiumi úton hozom le azokat a formákat, amit mi itt földi nyelven úgy nevezünk, hogy mandalák. Ezeknek a nagyon magas rezgése összeköti a tudatunkat, a felébredt tudatállapotot, hogy tudjuk használni itt a különböző blokkjaink oldására. Tavalyi év végére megszületett a gyógyító mandalakártyám, amiben 47 plusz 1 szimbólum van, a 47 gyönyörű festmény esztétikailag is, és rezgésében is a felemelkedést szolgálja. A plusz 1, az az első lap, az a kulcs, a szivárvány gyógyítórendszerre van kódolva, és mivel kevés az embereknél az öröm és a boldogság, ezzel a szivárvány gyógyítórendszerrel visszaáll az egyensúlyunk. A kártyában megerősítések, áldások és hangzók állnak a rendelkezésünkre, melynek mindennapi használatával tudjuk emelni rezgésszintünket, és tudunk sorsunkon fordítani azáltal, hogy magunkat harmóniába helyezzük. 19 évvel ezelőtt egy betegség, nagyon súlyos, aminek az lett a vége, hogy egy pár másodperc egy fény vett körbe. Megtanított arra, hogy elvállaljam a feladatomat. 9 évig ugyanúgy, ahogy én pillanatok alatt meggyógyultam, megtanítottam az embereket, hogy hogyan gyógyítsák ki magukat a különböző problémáikból, és 11 évvel ezelőtt úgy ültem le festeni, hogy soha életemben se rajzolni, se festeni nem tudtam. Tehát kaptam ezt a küldetést, éltem a lehetőséggel, nagyon szeretem, nagyon élvezem. Egyéni mandalákat is festek, amiket az égiek úgy neveznek, hogy fénykapuk, és nagy örömömre Magyarország mandaláját is, szeretett mandaláját meg elkészítettem, ez egy 3x3 méteres, nagyon sok embert a rákgyógyító programban is részt veszek vele, nagyon sok ember gyógyult ezáltal a rezgés által, és nagyon boldog vagyok, hogy egyre többen felismerjük, hogy mennyire fontos, hogy a félelemrezgésből ezek az apró kapaszkodók, ezek a más frekvenciára hangolt, szeretett rezgésre hangolt, akár tárgyak, akár rendszerek segítenek minket a felemelkedésbe. Én sokáig nem tudtam, hogy mit festek, tehát lejönnek, ugye a fényből lejöttek ezek a formák, így álltak össze, ez a fizikai valóságból jövő formák. Utána, ahogy kaptam a tanítást, tehát mindig a festés közben minden egyes mandala üzenetét lehoztam, és azokat tolmácsolom az előadásaimon, tanításaimban. Minden egyes mandalám áthangolásra van itt, hogy ugye 13 olyan blokkoldó mandala született, az egy más csoport, az bent van, nem a kártya az megint egy különálló egység, ami azt szolgálja, hogy egyre magasabb rezgésre jussunk, hiszen minden energiának a rezgés szintje változtatja meg a fizikai valóságunkat. Tehát ahhoz, hogy mi változást hozunk létre, először befele kell elindulni, hogy önmagunkat értékeljük, felismerjük, és egy ragyogásként éljük meg. És ez a ragyogás már változtatja az új világunkat.